A testőr és a vívómester. Első fejezet. A polgármester lányának álma a Párizs környéki, csendes kisváros szívében, ahol a falu ritmusát még a templom harangja szabétéja, Deborah élete a látszat szerint a megszokott mederben zajlott. Apja, a derék polgármester, büszkén tekintett egyetlen gyermekére, aki nem csak szépségével, de éles eszével is kitűnt a környezetéből. Deborahnak nőies szerepet szántak, finom hímzés, illatos tea, különlegességek, elegáns bálok és a jövőbeli házasság ígérete várt volna rá. Azonban az ifjú hölgy szobájának rejtekében, a bársonyfüggönyök takarásában egy egészen más világ tárult fel előtte. Deborah nem a korhű divatlapok vagy szerelmes regények lapjaiba temetkezett. Az ő szenvedélye a kalandregényekhez láncolta, a porosodó, vastag kötetekben lovagok vágtattak a naplementébe, tőrök csillantak, elszánt hősök mentettek meg hercegnőket, és igazságot szolgáltattak a védteleneknek. Olvasás közben Deborah szíve vadul dobogott, képzelete elragadta, és maga is a történetek részévé vált. Nem egy háttérbe szorított dámaként, hanem a harc hevében lévő, rettenthetetlen harcosként. Szép arcán elszántság tükröződött, amint a lapok között elmerült, és a bálok és tea délutánok unalmas jövője egyre inkább elhalványult előtte. Minden egyes elolvasott sor, minden hősiestet megerősítette benne azt a régóta dédelgetett vágyat, hogy ő maga is aktívan részt vegyen a világ megváltoztatásában. Miért kellene egy nőnek csak nézőként szemlélnie a történéseket? Miért ne ragadhatna kardot, hogy megvédje azokat, akiknek szükségük van rá? Egyre tisztábban látta, hogy a társadalmi elvárások láncolatát szét kell törnie. Egy este, amikor a holdezüst fénye bevilágította szobáját, Deborah végérvényesen meghozta a döntést. A kartforgatásról álmodott, arról a tudományról, melyet kizárólag a férfiak privilégiumának tartottak. Elhatározta, hogy elsajátítja ezt a mesterséget, nem számít, milyen áron. Titokban, messze a polgármesteri otthon falai mögött, egy új élet, egy hősies sors ígérete kezdett formát ölteni. Második fejezet. Az álcázott harcos kiképzése. A polgármester leánya, Deborah, nem hagyta, hogy a társadalmi elvárások és a kényelmes élet visszatartsa álmai megvalósításától. Apja befolyását és vagyonát felhasználva, a legnagyobb titokban kereste fel Párizs legjobb vívómestereit. Nem számított, mennyibe kerül, vagy milyen nehézségekbe ütközik, Deborah elhatározása rendíthetetlen volt. Alkonyattól hajnalig, eldugott termekben, porosított pincékben vagy épp a város zajától távol eső magánvívóiskolákban, ahol diszkréciót biztosítottak, Deborah kardot ragadott. A legelső mester, egy idős, visszavonult huszártiszt, eleinte kétkedve fogadta a fiatal hölgyet, de Deborah kitartása, gyors felfogása és elképesztő természetes ügyessége hamar meggyőzte. A finom hímzés helyett most a markolat durva bőre, a bálterem selymes padlója helyett a szuszogó porral borított edzőterem kemény fája lett a mindennapi valósága. Verejték patakzott gyönyörű arcán, de tekintete mindig éles, mozdulatai egyre határozottabbak voltak. Deborah órákon át gyakorolta a lángot, a parélt, a riposztot, keze hólyagosra kopott, izmai fáradtságtól sajogtak, de sosem adta fel. A mesterek csodálattal figyelték, ahogy a gyorsaság és a precizitás ötvöződik benne, amint nőies kecsességével páratlan erőt és pontosságot visz minden mozdulatába. Nem egyszerűen mechanikusan tanult, hanem a kartforgatás művészetét a lelkével itta magába, minden egyes vívóórát szenvedélyesen élt meg. Ahogy a hónapok teltek, Deborah teste edzettebbé, elméje élesebbé vált. Bárkinek, aki látta volna őt a párbajok hevében, kétség sem férhetett volna hozzá, hogy igazi mester lapul a leplek alatt. Már nem csupán elméletben ismerte a technikákat, hanem ösztönösen. Érezte a kartávolságot, a támadás és védekezés ritmusát. A kalandregények lapjairól ismerős hősök immár elevenen éltek benne, és ő maga is tudta, készen áll, egyre tisztábban látta maga előtt a párizsi utcákat, a sötét sikátorok rejtekét, ahol a védtelenek bajba kerülhetnek. Lelkében egyre erősödött az a mély küldetéstudat, hogy kardjával igazságot szolgáltasson, és megvédje azokat, akiknek senkiük sincs. Az álom, hogy egy nap ő maga lesz az árnyék, aki fényt visz a sötétségbe, már nem csupán dédelgetett vágy volt, hanem elkerülhetetlen valóság. Harmadik fejezet. Férfi ruhában a veszélyes utcákon a polgármesteri otthon falai között csendben, de rendületlenül készült Deborah az új életére. A döntés megszületett, a tudás elsajátítva, most jött a tett ideje. A hálószobája biztonságos rejtekében, a félelemtől és izgalomtól vegyes érzéssel dobogó szívvel, elővette az elkészített férfi ruhát. Nem egyszerű öltözék volt ez,
hanem egy gondosan megtervezett álca, egy páncél, amely mögött a polgármester gyönyörű lánya eltűnt, és helyette egy bátor vívómester született. A durva szövetű nadrág, az egyszerű ing, a bőrmellény és a széles karimájú kalap, mely mélyen az arcába húzható volt, mindezek a ruhadarabok furcsán, mégis felszabadítóan szimulnak testére. A tükörben egy idegen nézett vissza rá, egy fiatal, karcsú férfi, akinek tekintetében elszántság és a kalandvágy fénye csillogott. A hosszú, dús hajtincseket gondosan a kalap alá rejtette, elrejtve nőiességének legnyilvánvalóbb jelét. Egy utolsó, mély lélegzetvétel után, a sötétség lep alatt Deborah elhagyta apja házát, hátrahagyva a kényelmes, de szűkös világot, melyet maga mögött tudott. Párizs felé vette az irányt, a fények városába, mely azonban sötét sikátorok és rejtelmes zugok ezreit is rejtette. Odaérve, a nyüzsgő metropolis forgatagában, egy apró, eldugott szálláshelyen vetett horgonyt, távol a társasági élet csillogásától. Itt, a szegényebb negyedek határán, kezdte meg új életét vívómesterként. Senki sem tudta a valódi kilétét, senki sem kérdezett a múltjáról. Csupán egy férfi volt, aki éles tekintettel és még élesebb karddal járta az utcákat. Az éjszaka lep alatt Deborah árnyékként siklott a macskaköves utcákon. Szíve izgatottan dobogott, miközben a város zaja és a távoli nevetések elnyelték lépteit. Kardját feszesen a derekán viselte, markolatára gyakran pihentette a kezét, készen állva, hogy azonnal cselekedjen. Minden árnyékban rablókra, minden sötét sarokban bajba jutottakra gyanakodott. Nem félelem volt ez, hanem egy belső tűz, egy elszántság, hogy próbára tegye mindazt, amit olyan keményen megtanult. Az egykori polgármesterlány, aki valaha kalandregényekbe temetkezett, most maga vált az egyik történet hősévé. A párizsi éjszaka suttogott neki, és Deborah, az álcázott vívómester, készen állt arra, hogy meghallja a hívását, és igazságot szolgáltasson a védteleneknek. A kihívás, a veszély ígérete pesdítően hatott rá, és ő várta a pillanatot, hogy kardjával fényt hozzon a sötétségbe. 4. fejezet. A rabló kézről kézre jár. A párizsi éjszaka lep alatt Deborah, álcájába rejtőzve, szótlanul siklott a macskaköves utcákon. Szíve izgatottan, mégis elszántan dobogott, miközben minden árnyékot fürkészett, minden távoli hangra felfigyelt. A sötét, szűk sikátorok a város rejtett ütőerei voltak, ahol a fény csak ritkán talált utat, és gyakran suttogó fenyegetések árnyékolták be a csendet. Pontosan ilyen helyen, egy gázlámpa elhalványult fénykörén túl, egy elfojtott kiáltás és dulakodás hangja ütötte meg a fülét. Deborah ösztönösen gyorsított, szinte repült a hang irányába, markolata már a kardja markolatán pihent. Amikor befordult a sarkon, a látvány megerősítette a sejtését, 2 árnyékos alak. Gyötört egy harmadikat. Egy magányos járókelő volt, akit szorosan fogtak, miközben a kezéből kirángattak valami értéket. A fenyegető alakok már épp a zsákmányt emelték volna el, amikor Deborah, a sötétségből előlépve, mennydörgő hangon kiáltotta, állj! A rablók meglepetten felkapták a fejüket, és az egyikük, egy durva, szakállas férfi, egy rozsdás tört rántott elő. Nem habozott, azonnal támadásba lendült, de Deborah gyorsasága és reflexei felülmúlták a várakozásaikat. A kardja villámgyorsan vágott keresztül a levegőn, alig észrevehető mozdulattal hárítva a tört. Deborah nem egy helyben álló célpont volt, kecsesen, mégis erőteljesen mozgott, a vívás minden fortéját bevetve. Egyetlen, precíz csapással, mely inkább egy villanó, ezüstös fénycsík volt a sötétben, Deborah kiütötte a rablótőrét a kezéből. A fegyver csilingelve koppant a macskakövön. A másik rabló, látva társa lefegyverzését, és Deborah elszánt tekintetét, melyben fagyos dac és acélos eltökéltség égett, nem mert tovább harcolni. Fejvesztve rohant el a sikátor mélyébe, magára hagyva társát és a zsákmányt. Az első rabló, miután a kardja markolatát Deborah szorosan a torkához tartotta, szintén feladta. Az áldozat, egy reszkető, középkorú férfi, tágra nyílt szemmel figyelte a jelenetet, még alig hisz a szemének. Deborah egy pillanatra sem engedte el a rablót, amíg az el nem szaladt, majd lehajolt, felvette a zsákmányt, egy apró pénzes erszényt, és visszaadta a megkönnyebbült járókelőnek. Jól van? Kérdezte Deborah, hangja mély és határozott volt férfi áruhájában. A férfi csak bólintani tudott, hálát rejtő tekintetében a csodálat fénye csillogott. Mielőtt az áldozat szólni tudott volna, vagy további kérdéseket tehetett volna fel, Deborah már el is tűnt az éjszakában, ugyanolyan gyorsan, ahogy megjelent. Az első lépés megtörtént.
A polgármester lányának álma, hogy védelmező hőssé váljon, valóra vált. Párizs pedig mit sem sejtett arról, hogy egy új, rejtélyes kartforgató kezdte meg hősies pályafutását az árnyékban. 5. fejezet. Az ékszerész megmentése. A párizsi esték hűvös, csípős levegőjével Deborah megszokta az éjszakai portyákat. A korábbi sikeres beavatkozása, amikor egy rablótól mentett meg egy járókelőt, megerősítette hitében és elszántságában. Azon az estén is a város forgalmasabb, de olykor mégis árnyasabb negyedei felé vette az irányt, ahol a csillogó kirakatok vonzották a tehetőseket és a bűnözőket egyaránt. Éles szeme a gázlámpák lobogó fényénél is kiszúrt minden apró rendellenességet, és szíve már előre dobogott a kaland ígéretétől. Épp egy elegáns ékszerbolt előtt haladt el, melynek kirakatában gyémántok és arany ragyogott, amikor a csengő, mely az ajtó nyitására figyelmeztetett volna, nem a szokott, finom hangon, hanem ijesztő, fémes recsenéssel jelezte a betolakodást. Deborah nem habozott. Ösztönösen ragadta meg kardja markolatát, és egy pillanat alatt az ajtóban termett. A bolt belsejében káosz uralkodott, az idős ékszerész remegő térdekkel állt a pult mögött, míg 2 nagy darab férfi épp egy bársonyfedeles ládikát próbált kitépni a kezéből. Az egyik rabló, egy nyers, brutális arcú alak, már a földre teperte volna a védtelen embert, amikor Deborah mennydörgő hangja betöltötte a teret. Álljon meg, azonnal! A rablók meglepetten felkapták a fejüket. Hosszú és erőteljes küzdelem vette kezdetét. Deborah, bár létszámhátrányban volt, mozdulatai gyorsaságával és precizitásával kiegyenlítette az esélyeket. Kardja villámként suhant a levegőben, hol egy fenyegető csapást hárítva, hol egy precíz döféssel tartva távol ellenfeleit. Az ékszerbolt szűk terében a csörömpölő üvegek és a fémek koccanása visszhangzott. Az egyik rabló egy súlyos fémruddal támadott, de Deborah ügyesen kitért. És egy lendületes védés után ellenfele fegyvere tehetetlenül csapódott a falba. Gyorsan áttért támadásra, és az acélpenge egy hajszállal kerülte el a férfi arcát, egyértelművé téve, hogy Deborah nem ijed meg a kihívástól. A másik rabló, látva társa tehetetlenségét, megpróbált elmenekülni a ládikával, de Deborah, mint egy fürge árnyék, utána vetette magát. Egy elegáns, mégis erőteljes csapással a kezéből verte a ládikát, amely csilingelve gurult az ékszerész lába elé. A rablók, akik eddig azt hitték, könnyű prédára találtak, most döbbenten álltak egy olyan ellenféllel szemben, akinek ereje és ügyessége messze felülmúlta a várakozásaikat. A látványos kardpárbaj után, miután Deborah egy utolsó, határozott mozdulattal sarokba szorította őket, a 2 rabló feladta a harcot, és fejvesztve menekült ki a boltból az éjszakai utcákra. Az idős ékszerész, akinek remegő kezei most már a ládikát szorították magukhoz, könnyes szemmel tekintett megmentőjére. Édes Istenem, köszönöm, ifjú úr! Megmentett engem, mindent. Kérem, fogadja el ezt a hálám jeléül. Mondta rekedten, és már nyújtotta is volna felé egy kisebb pénzes erszényt a pult alól. Deborah azonban udvariasan, de határozottan megrázta a fejét. Nem szükséges, uram! A kötelességem teljesítése a legnagyobb jutalom számomra. Hangjában mély, mégis megnyugtató férfias tónus csengett. Jól van. Nem esett bántódása. Az ékszerész csak bólogatni tudott, hálával teli szívvel, miközben Deborah már el is fordult. Mielőtt az idős férfi felfoghatta volna, mi történt, és további kérdéseket tehetett volna fel, a vívómester már el is tűnt a sötétbe, újabb hőstettet hagyva maga mögött Párizs rejtelmes éjszakájában. 6. fejezet. A konzul veszélyben. A párizsi éjszaka hideg szele az elhagyatott sikátorok mélyén még metszőbben süvöltött, mintha előre jelezte volna a közelgő tragédiát. A város fényeinek pislákoló hálózatától távol, egy macskaköves utca sötétjében, amely csak ritkán látott átlagos járókelőt, haladt a konzul kísérete. A fontos tárgyalásokról visszatérő, idős, megfontolt férfi testőrségével vette az irányt szállása felé, nem sejtve, hogy a sötétben rájuk leselkedik a veszély. Ahogy a gázlámpák fénye egyre ritkábban világította meg az utat, hirtelen árnyékok rebbentek elő a falak közül. Egy nagyobb banda, mint egy tucatnyi elszánt, felfegyverzett férfi vetette rá magát a kis csoportra. A támadás gyors és brutális volt. A konzul testőrsége, hűségesen és bátran, azonnal felvette a harcot, kardjuk csattogása megtöltötte a levegőt, de a túlerő és a támadók vadsága hamarosan felőrölte őket. Egyenként estek el a harcban, vérükkel áztatva a hideg követ, míg végül csak Frank, a testőrparancsnok maradt állva. Frank, a gyors és ügyes harcos, elkeseredetten vette fel a harcot.
Jóképű arcát most verejték és a fáradtság maszatos lenyomata borította, de tekintetében még mindig elszántság égett. Kardja pengeként villódzott, hárítva a csapásokat, és maga is többször talált. Azonban 3 nagy darab, brutális támadó vette körül, akik frissek és könnyű voltak. Frank minden mozdulata egyre lassabbá, védései egyre nehezebbé váltak. A konzul, aki egy közeli falhoz szorulva nézte végig testőreinek halálát, most remegve figyelte Frank elkeseredett harcát, tudva, hogy az ő élete is a parancsnok kezében van. Franknek szinte elfogyott az ereje, karja elnehezedett, a vesztésre állt. Egy pillanatra megingott a lábán, és a 3 támadó, látva az alkalmat, egyszerre lendítette kardját felé. Ebben a kritikus, reménytelen pillanatban, amikor a konzul már lehúnyta a szemét, és Frank ereje is végképp feladni készült, egy árnyék mozdult meg a sikátor legtávolabbi szegletéből. Hirtelen, minden figyelmeztetés nélkül, egy karcsú, mégis erőtől duzzadó alak lépett elő a sötétségből. Deborah volt az, férfi ruhájában, kardja markolatát feszesen szorítva. Egyetlen, elszánt pillantást vetett a konzulra és a vesztésre álló Frankre, majd a levegőben megvillant az acél. Megérkezett, hogy beavatkozzon. 7. fejezet. A rejtélyes megmentő. Abban a reménytelen pillanatban, amikor Frank ereje végképp feladni készült, és a 3 támadó pengéje már suhant felé, Deborah olyan sebességgel vetette magát a küzdelembe, hogy az ellenfeleknek esélyük sem maradt reagálni. Mint egy sötétből elővillanó villám, úgy csapott le rájuk. Kardja, mintha a kezének meghosszabbítása volna, hajszálpontosan találta el az első támadó csuklóját, aki döbbenten ejtette el fegyverét. A következő lendületes mozdulat már a második férfi kardját hárította, majd egy elegáns forgással Deborah a 3. támadó elé került, egy villámgyors csapással lefegyverezve őt is. Az egész nem tartott tovább néhány lélegzetvételnél. A 3 rabló, akik percekkel korábban még a győzelem küszöbén álltak, most döbbenten és tehetetlenül néztek körül, kardjuk a hideg kövön hevert. Deborah nem adott nekik esélyt a felocsúdásra, egyetlen határozott mozdulattal sarokba szorította őket, majd a hegyével arra intett, hogy meneküljenek. A rablók, a félelemtől hajtva, fejvesztve rohantak el a sikátor mélyébe. Frank, a testőrparancsnok, akinek szívét alig percekkel ezelőtt még a halálfélelem szorítása járta át, most lélegzetelállítva bámulta a hirtelen felbukkanó alakot. Soha életében nem látott még ilyen kardforgatást. Deborah mozdulatai nem csak gyorsak és erőteljesek voltak, de egyben hihetetlenül kecsesek és precízek is. Egyfajta balett volt ez, halálos eleganciával előadva. Frank, aki maga is képzett és elismert vívó volt, döbbenten ismerte fel, hogy az előtte álló férfi képességei messze meghaladják az ő, vagy bármelyik általa ismert vívómester tudását. Szájában a véríze, karjában a fáradtság sajgása elhalványult a csodálat és a rejtély iránti kíváncsiság érzése mellett, ami a titokzatos megmentője iránt támad benne. A konzul, akinek élete egy hajszálon függött, most előmerészkedett a fal árnyékából. Szemében a hála és a meglepetés tükröződött. Édes Istenem, ön megmentette az életemet, ifjú úr! Mondta rekettes hangon, majd Frankre nézett, akinek tekintetében még mindig ott ült a döbbenet. És Frankét is. Soha nem láttam még ilyen ügyességet. El sem merem képzelni, mi lett volna velünk ön nélkül. A konzul rövid, mély lélegzetet vett, majd elhatározásra jutott. Kérem, ifjú úr, engedje meg, hogy kifejezzem hálámat. De van valami, amit sokkal többre tartok bármilyen pénznél. A jövőben nem engedhetem meg magamnak, hogy ilyen kiszolgáltatott helyzetbe kerüljek. Kérem, tanítsa meg a parancsnokomat, Franket, a maga harci tudományára. Szükségünk van arra, hogy mindketten legalább megközelítsék az ön szintjét. Kérem, gondolja át, Párizsnak szüksége van az ön tehetségére, és én hajlandó vagyok bőségesen megfizetni a szolgálatát. Deborah egy pillanatra elgondolkodott, de a konzul szavai visszhangoztak benne. Azért jött Párizsba, hogy segítsen, hogy igazságot szolgáltasson. Az, hogy egy ilyen fontos személy felkéri, hogy képezze ki a testőrét, pontosan az volt, amire vágyott a lehetőség, hogy valóban változást hozzon. Bólintott, mélyen elrejtve nőiességét a férfi ruhák és a határozott kiállás mögött. Megtisztelő a felkérése, konzul úr. Szívesen vállalom a feladatot. Holnap reggel találkozhatunk a gyakorlásra. Frank eközben még mindig csak Deborahra nézett, valami különös vonzalom és kíváncsiság ébredt benne a rejtélyes vívómester iránt.
Ez volt az a találkozás, ami örökre megváltoztatta mindhármuk sorsát. 8. fejezet. A felfedezés pillanata. Másnap reggel a koránkelő nap első sugarai aranyba vonták Párizs háztetőit, amikor Deborah és Frank egy eldugott, porosodó udvarban találkoztak, melyet a konzul intézett el számukra gyakorlótérnek. A levegő még hűvös volt, de a feszültség tapinthatóan vibrált kettejük között. Frank, bár tegnap este lenyűgözte a rejtélyes vívómester képessége, most már nyugtalanul várt. Fáradt volt, kimerült a tegnapi harctól, de mégis égett benne a vágy, hogy tanuljon ettől az elképesztő harcostól. Deborah, férfi ruha fette karcsú alakját, mozdulatai ismét erőt és eleganciát sugároztak. Tekintetében az a megszokott acélos elszántság égett, ami eddig is jellemezte. Készen áll, uram? Kérdezte Deborah mély, rekettes hangon, melyet tökéletesen begyakorolt, férfias tónusra torzított. Frank bólintott, és megragadta a gyakorlókardot. Az első percek a bemelegítésről és az alapok átismétléséről szóltak, de Deborah hamarosan rátért a lényegre. Nem kímélte Franket, a konzul kívánsága szerint a legintenzívebb edzésre volt szükség. A pengék csattogása megtöltötte az udvart, ahogy a két vívó egyre hevesebben csapott össze. Deborah mozdulatai villámgyorsak és precízek voltak, olyan ütemben támadott és védekezett, hogy Franknek alig maradt ideje levegőt venni. Verejték gyöngyözött mindkettőjük arcán, izmaik sajogtak a terheléstől. A gyakorlás hevében, egy különösen intenzív támadás és ellencsapás sorozat alatt Frank megpróbált hárítani egy hirtelen, váratlan döfést. Ösztönösen emelte fel karját, hogy védje magát, és egy pillanatra, ahogy Deborah előre lendült a peri után, Frank keze eltévedt. A durva szövetű ing és mellény alatt valami puhát, gömbölyűt érzett. Egy gyors, azonnali érintés volt ez, alig egy másodpercig tartó. Frank szeme azonnal tágra nyílt. Az eddigi fáradtság, a küzdelem zaja, minden elpárolgott egyetlen pillanat alatt. Nem volt kétség. Amit érzett, az nem egy férfi izmos mellkasa volt, hanem egy női kebellágysága, még a vastag ruha rétegein keresztül is. A szíve vadul kalapált a mellkasában, és a meglepetéstől szinte megbénult. Deborah, mintha megérezte volna a pillanatnyi megtorpanást, egy gyors mozdulattal hátrébb lépett, tekintete fürkészőn szegeződött Frankre. Volt abban a pillanatban valami megfoghatatlan, egyfajta riadó, egy villanás a szép arcán, ami azonnal eloszlott, ahogy újra magára erőltette a közömbös, harcos álcáját. Frank képtelen volt megszólalni. A penge, amit tartott, elnehezedett a kezében. A férfi, akit tegnap megmentőjének, a legtehetségesebb vívónak gondolt, valójában egy nő volt. A döbbenet, a zavar és egy szikrányi izgalom elegyedett benne. Szemben állt vele a titok, amit Deborah olyan gondosan rejtett, és most Frank tudta, hogy ennek a rejtélynek a súlya egyedül az ő vállán nyugszik. A gyakorlás félbeszakadt, a levegő sűrűvé vált, telítve a felfedezés feszültségével. Frank megpróbálta összeszedni magát, elrejteni arcán a meglepetést, de a szíve még mindig hevesen dobogott, és a gondolat, hogy egy nő áll előtte, aki ilyen képességekkel rendelkezik, teljesen felkavarta a belső világát. Az eddigi tisztelet mellett, most valami egészen másfajta érzés is ébredt benne. 9. fejezet. A rejtett nő. Rejtett érzések. A döbbenet pillanata hosszúra nyúlt, Frank keze még remegett az érintés emlékétől, szíve pedig vadul dobogott, mintha utolérte volna a tegnapi harc visszhangja. Deborah, bár arcán a megszokott maszk ült, érezte Frank tekintetének súlyát, mely most már nem csupán tisztelettel, hanem egyfajta kérdőjellel és zavarral is kereste őt. A levegő sűrűsödött, és a hallgatás mindent betöltött. Frank tudta, hogy szólnia kell, meg kell törnie a feszültséget. Elnézést, vívómester úr! Bocsánat, hölgyem! Mondta rekedten, szavai alig hallatszottak ki a száján. Arcát elöntötte a pír, de tekintete őszinte volt. A titka, biztonságban van nálam. Soha senkinek nem árulom el. Deborah csak bólintott, egy halvány, szinte észrevehetetlen megkönnyebbülés suhant át rajta, majd újra felvette kemény, határozott tartását. Bár nem szólt, Frank érezte, hogy a bizalom, melyet most kapott, hatalmas felelősséggel jár. Ez a pillanat mindent megváltoztatott. Az elkövetkező napokban, ahogy az edzések folytatódtak a konzul udvarán, a mozdulatok ugyanazok maradtak, de a közöttük lévő dinamika alapjaiban módosult. Frank minden egyes vívásban, minden egyes peri és ripost során egyre jobban belelátott Deborah lényébe.
Már nem csupán egy kivételes vívómestert látott, hanem egy nőt, aki férfi erővel és női kecsességgel ötvözte a harcművészetet. Figyelte mozdulatait, melyekben a gyorsaság, a kitartás és a precizitás mellett egy addig észrevétlen finomság is megmutatkozott, melyet most már a nőiességének tulajdonított. Tekintete egyre gyakrabban időzött el Deborahon, nem tolakodóan, hanem csodálattal, mely valami mélyebb érzés felé kezdett elmozdulni. Látta az elszántságot a szemében, amikor egy nehéz gyakorlatot ismételtek, a fáradtságot, ahogy a penge elnehezedett a kezében, és mégis a hajthatatlan akaratot, hogy soha ne adja fel. Mindezeket a tulajdonságokat már korábban is nagyra tartotta, de most, hogy tudta, egy nő rejtőzik a ruha alatt, a tisztelet mellett valami egészen másfajta vonzalom is ébredt benne. Frank, a jóképű testőrparancsnok, aki eddig a kartforgatás és a kötelesség bűvkörében élt, most először tapasztalta meg, milyen az, amikor a profi távolságtartás és a lelkiismeretes munka mögött egy rejtett, de egyre erősödő érzelem kezd formát ölteni. Az edzések során, amikor Deborah türelmesen kijavította a hibáit, vagy épp kihívta a határait, Frank úgy érezte, mintha egyre közelebb kerülne ehhez a titokzatos és lenyűgöző nőhöz. Elkezdte megérteni a mozgatórugóit, az álmát, a vágyát, hogy segítsen másokon, és ez az önzetlenség még inkább elmélyítette az iránta érzett csodálatát. Frank szíve, melyet eddig csak a harc és a hűség töltött ki, most egy új, ismeretlen dallamot kezdett játszani. A rejtett nő, aki a párizsi utcákat járta, most egyre inkább Frank gondolatainak középpontjába került, és vele együtt egy rejtett, gyengéd érzés is megfogant a szívében. 10. fejezet szív- és kard összjátéka az elkövetkező hetekben az udvar, ahol a konzul elintézte számukra a gyakorlást, a szenvedély és a rejtett érzelmek színpadává vált. A reggeli órákban a kardok éles csattogása megtöltötte a levegőt, de minden egyes mozdulatban, minden egyes hárításban és ellentámadásban sokkal több rejlett, mint puszta harci technika. Frank és Deborah továbbra is keményen edzettek, és képességeik lenyűgöző ütemben fejlődtek. Deborah mozdulatai egyre folyékonyabbá, szinte művészivé váltak, miközben Frank ereje és gyorsasága is a csúcsra ért. De a fizikális fejlődéssel párhuzamosan egy sokkal mélyebb, láthatatlan kötelék is szövődött közöttük. A levegőben vibrált a feszültség. Frank, akinek szívét eddig csak a kötelesség és a bajtársiasság töltötte ki, most minden egyes Deborahval töltött pillanatban érezte, ahogy érzései elmélyülnek. A tekintete önkéntelenül is elidőzött rajta, a széles karimájú kalap alól kikandikáló, makacsul kibújó hajtincseken, a szép arcán megcsillanó verejtéken, a koncentrált, mégis titokzatosan mély tekinteten. Próbálta elrejteni érzéseit, a szigorú harcos szerepébe menekült, de minden egyes, Deborahhoz intézett utasítás, vagy minden egyes javítás, amit tőle kapott, csak mélyítette a vonzalmat. A szemeivel kérdezte, vágyott, tisztelte, és mindez a kimondatlan kommunikáció, mint egy finom fonal, átszőtte a mozdulataikat. Deborah sem volt vak Frank közeledésére. Noha az álcája mögött igyekezett rejtetten maradni, és elnyomni mindenféle nőies reakciót, Frank egyre intenzívebb tekintete, a hangjának lágyabb tónusa, amikor hozzászólt, és a pillanatok, amikor túl sokáig időzött rajta a pillantása, mind egyre világosabb jeleket küldtek. Ő is érezte a köztük lévő különleges dinamikát, a levegőben szikrázó kémiát, amely nem csupán a kardok csattanásából eredt. Egy-egy véletlen érintés, a pengék heves összecsapása utáni lélegzett visszafolytott pillanat, mindent elárult. Deborah, akit eddig csak a kalandregények hősies történetei mozgattak, most először érezte, hogy a szerelem is beleszövődhet az ő saját, valóságos történetébe. A férfi ruhája alatti szíve egyre hevesebben dobogott, amikor Frank a közelében volt, és bár szigorú arccal utasította a testőrparancsnokot, a bensőjében melegség öntötte el. A kard és a szív játéka egyre bonyolultabbá, de egyre izgalmasabbá vált Párizs eldugott udvarán. 11. fejezet a bálterem árnyékában a konzul bálja Párizs szívében, a fényűzően kivilágított rezidencia termeiben, a társasági élet csúcsát jelentette. Csillogó kristálycsillárok ontották fényüket a márványpadlóra, melyen elegánsan öltözött hölgyek selyemruháik susogása közepette, és urak fraktjaikban tisztelettudóan társalogtak. A halk zene, a nevetések és a boros poharak koccanása betöltötte a levegőt, egy kifinomult világot teremtve, mely élesen eltért Párizs sötét sikátorainak valóságától. Frank, a konzul oldalán állva, feszesen és tisztelettudóan üdvözölte az érkező vendégeket. Szeme a tömegben fürkészett, hiába kereste a vívómestert, akivel reggelente a poros udvaron edzett.
Tudta, hogy Deborah valószínűleg nem fog megjelenni, miért is tenné, hiszen az álca és a titoktartás volt az élete. Frank torka elszorult. Szavai, melyeket a diplomatához intézett volna, a szájában rekedtek. Az eddigi tisztelet, csodálat és a rejtett vonzalom, amit az edzések során érzett, most egyetlen, elsöprő érzelemmé, tiszta szerelemmé olvadt össze. Teljesen elámulva figyelte, ahogy Deborah lassan, kecsesen belép a terembe. A férfi ruha szűkös korlátai nélkül mozdulatai is könnyedebbé váltak, és a benne rejlő finomság most teljes pompájában megmutatkozott. Frank szívét ismeretlen erő szorította össze, és tudta, hogy már régóta beleszeretett ebbe a lenyűgöző nőbe, akinek kettős élete most még inkább elmélyítette az iránta érzett rajongását. Deborah, Frank tekintetének súlyát érezve, lassan feléje fordította a fejét. Szemük találkozott, és ebben a pillanatban minden külső zaj elnémult. A bálterem forgataga elmosódott, és csak ők ketten léteztek. A tekintetek játéka most mélyebbé, őszintébbé vált, mint valaha. Nem volt többé álcázott harcos és testőrparancsnok, csupán egy férfi és egy nő, akiket egy láthatatlan, de erős kötelék fűzött össze. Frank egyre nehezebben tudta elrejteni érzéseit, tekintetében a csodálat, a vonzalom és a feltétel nélküli szeretet fénye táncolt. Amikor a zene ritmusa felgyorsult, és a táncparketre invitálták a párokat, Frank ösztönösen indult meg Deborah felé. Könnyedén átszelte a tömeget, szíve hevesen dobogott, miközben minden idegszálával Deborahra koncentrált. Odalépett hozzá, és egy mély, tiszteletteljes meghajlással nyújtotta felé a kezét. Megtisztelne egy tánccal, hölgyem? Kérdezte, hangja mély volt és rekedt az izgalomtól, de tekintete mindent elárult. Deborah arcán halvány mosoly jelent meg, és habozás nélkül tette kezét Frankébe. Ahogy a táncparketre léptek, és Frank keze finoman a derekára simult, Deborah teste megremegett. Érezte Frank melegségét, az erejét, és azt az egyedülálló figyelmet, amellyel ránézett. A tánc nem csupán lépések sorozata volt, hanem egy bevallatlan párbeszéd, melyben a testek és a lelkek érintkeztek. Frank óvatosan, mégis magabiztosan vezette Deborah-t, és minden fordulat, minden emelés során érezte, ahogy a közöttük lévő falak lassan leomlanak. A pillanat, a zene, a fények mind azt suttogták, hogy a szív és a kardjátéka most a szerelem felé vezeti őket. Ezen az éjszakán, a bálterem árnyékában, kettejük között feloldódott minden feszültség, és bevallatlanul is mindketten tudták, hogy a sorsuk összefonódott. Frank számára nem volt többé kérdés, végzetesen és visszavonhatatlanul beleszeretett a vívómesterbe, Deborahba. 12. fejezet közös veszély, egyesült szív. A bálterem elegáns estéje után Párizs nem sokáig élvezhette a nyugalmat. Egy új, szervezettebb bűnbanda ütötte fel a fejét a város sötét zugaiban, melynek tagjai nem csupán a megszokott rablásokra korlátozódtak. Célzott támadásokat intéztek kereskedők ellen, raktárakat törtek fel, és nem haboztak erőszakot alkalmazni, ha valaki az útjukba állt. A városlakók félelemben éltek, a rendőrség pedig tehetetlennek tűnt az elszánt, koordinált bűnözőkkel szemben. Frank és Deborah a fenyegetés hírére azonnal cselekedtek. Immár nem csupán mester és tanítvány, hanem egy kifinomult, halálos táncot járó csapat voltak. Deborah férfi ruha fedte karcsú alakját, kardja ismerősen nehezedett a kezében, de tekintetében a megszokott elszántság mellett egy újfajta feszültség is égett. Tudta, hogy ez a kihívás nagyobb, mint bármelyik eddigi, és most Frank oldalán állt, mint soha ezelőtt. Frank, a jóképű testőrparancsnok, szintén minden idegszálával a feladatra koncentrált. Kardja villant, léptei gyorsak voltak, de minden mozdulatában ott rejtőzött a tudat, hogy Deborah élete is az ő kezében van. Az egyik éjszaka, a hajnali köttakarásában, egy nagyobb üzletkomplexum ellen indítottak támadást a bűnözők. Deborah és Frank, a városi őrségtől kapott információk alapján már ott vártak. Ahogy az árnyékokból előbukkantak az alakok, és a raktár ajtaját kezdték feszegetni, Frank mennydörgő hangon rontott rájuk. A küzdelem azonnal elindult, hevesebb volt, mint bármi, amit eddig átéltek. Az ellenfelek nem voltak amatőrök, jól képzettek és elszántak voltak. Deborah és Frank pengeként suhantak egymás mellett, mozdulataik tökéletes összhangban voltak. Frank ereje és robbanékonysága kiegészítette Deborah fürgeségét és precízióját. Egyik pillanatban Frank hárított egy csapást, ami Deborah felé tartott, máskor Deborah mentette meg Franket egy váratlan támadótól.
A karcsuhogás, a kiáltások és a fémek koccanása betöltötte a levegőt, miközben egymást védelmezve, egymásra hagyatkozva vívtak. Egy különösen veszélyes pillanatban, amikor egy nagy darab rabló hátulról akarta meglepni Franket, Deborah ösztönösen ugrott elé. Kardja egy villámgyors parival hárította a súlyos bárdot, mely Frank fejére tartott volna. A pengék csattanása fülhasogató volt, Deborah karja megremegett az ütés erejétől, de nem engedett. Frank visszavágott, és egyetlen lendületes mozdulattal ártalmatlanná tette a támadót, de az a pillanat Deborah önfeláldozása mélyen megérintette. Deborah szívét pedig forróság öntötte el, ahogy érezte Frank erejét maga mögött, a védelmet, amit a férfi nyújtott. Ekkor, a harc hevében, a penge csattanása és a halál suttogása közepette, egy tiszta, elsöprő érzelem áramlott át rajta. Nem csupán a kötelesség, nem csupán a barátság, hanem valami sokkal mélyebb. Deborah, aki eddig a kalandregények lapjain kereste az igaz szerelmet, most rádöbbent, hogy az valóságosan előtte állt, penge a pengéhez, szív a szívhez szorosan. A báltermi tánc intimitása, Frank tekintetének mélysége mind most értelmet nyert. Nem akarta elveszíteni őt. Ez a gondolat, ez az érzés, erőt öntött a testébe, élesebbé tette a mozdulatait, és határozottabbá a védelmezését. Végül a bűnbanda tagjai megfutamodtak, vagy elfogták őket. A küzdelem véget ért, a levegőben. Még ott vibrált a feszültség. Deborah és Frank lihegve álltak egymással szemben, tekintetük találkozott a halványuló hajnali fényben. A férfi ruhája alatt Deborah szíve vadul dobogott. Már nem csupán a félelem vagy az izgalom miatt. Rájött, hogy Frank iránti érzései túlmutatnak minden racionális gondolaton. Ő, a polgármester lánya, a vívómester, aki a függetlenségét kereste, végzetesen és visszavonhatatlanul beleszeretett Frankbe. A veszély, ami összehozta őket, most egyesítette a szívüket is. 13. fejezet. A konzul áldása Párizsban. A hajnali fényezüstös fátyla borította a város ébredő utcáit, amikor a konzul rezidenciájának egyik díszes dolgozószobájában Frank és Deborah a konzul elé járult. A szoba meleg mahagóni bútorai és a kandallóban pattogó tűz barátságos hangulatot árasztottak, mégis feszült csend ült a levegőben. A konzul, kinek arcát a bölcsesség ráncai szabdalták, egy pillanatig mindkettőjüket alaposan végigmérte, tekintetében mélységes megértés és elismerés tükröződött. Már tudott. Nem csak Deborah rejtett neméről, hanem a kettőjük között szövődő, alig leplezhető kötelékről is. Az intelligens, idős férfi tisztán látta, hogy ez a két lélek, a rejtélyes vívómester és a hűséges testőrparancsnok már elválaszthatatlanul összefort. Üljetek le, kérem, intett a konzul, hangja megnyugtató és mély volt. Frank és Deborah, szívükben vegyes érzésekkel, helyet foglaltak a konzul asztala előtt. Deborah még mindig férfi ruha fette, de Frank oldalán, tekintetében a megszokott acélos elszántság mellett egyfajta várakozás is égett. Frank tekintete Deborahra siklott, majd újra a konzulra nézett, készen állva, hogy bármilyen kihívást vagy döntést elfogadjon. Frank, tegnap este az a közös fellépés, az a bátorság és az a koordináció, amit Deborahval mutattatok, lenyűgöző volt, kezdte a konzul, majd közvetlenül Deborahra nézett. És ön, vívómester úr, vagy inkább hölgyem? Mély tiszteletem az ön tehetsége és a kitartása iránt. Párizs szerencsés, hogy egy ilyen védelmezőre lelt. És Frank is az. A konzul ajkán halvány mosoly jelent meg, melyben nem volt semmi gúny, csupán bölcs elfogadás. Deborah elpirult, de tekintete erős maradt. Frank büszkén nézett a mellette ülő nőre. Egy fontos küldetésre van szükségem, Frank, folytatta a konzul, Frankra fordítva tekintetét. A következő napokban egy érzékeny tárgyalás zajlik majd. Franciaország jövőjét érintő, kulcsfontosságú megbeszélések. Egy biztonsági küldöttséget kell vezetned, amely garantálja a tárgyalók védelmét, és biztosítja a zavartalan menetet. Egy olyan embert akarok, akiben teljes mértékben megbízom, és aki képes kivételes körülmények között is cselekedni. A konzul szavai súlyosak voltak, Frank pedig érezte a ránehezedő felelősséget. Megtisztelő a bizalma, konzul úr. Készen állok, mondta Frank határozottan, kihúzva magát. Tudom, Frank. És tudom, hogy Deborah is készen áll, tette hozzá a konzul, újra mosolyogva. Azt szeretném, ha önök ketten vezetnék ezt a küldöttséget. Frank, ön a parancsnok, Deborah pedig a jobb keze, a stratéga, a penge, amelyre mindig számíthat.
Azt hiszem, nincs még egy olyan páros Párizsban, akikre jobban rábízhatnám ezt a feladatot, mint önökre. Együtt egy erő vagytok, amely felülmúlja a részek összegét. A konzul szavai nem csak egy feladatot adtak, hanem egyben egy mélyebb üzenetet is hordoztak. Ez nem csupán szakmai elismerés volt, ez volt a konzul hallgatólagos áldása a kettőjük között kibontakozó kapcsolatra. Tudta, hogy Deborah Frank mellett lesz, és együtt még erősebbek, nem csak a harcban, hanem az életben is. Elfogadta Deborah titkát, és elismerte a kettejük közötti különleges köteléket, mellyel most egy fontos küldetés elé állította őket. Frank arcán hálás mosoly ült, szeme találkozott Deborah-héval, és abban a pillanatban mindketten tudták, hogy ez a konzul döntése sokkal többet jelent, mint egy egyszerű megbízatás. Egy új fejezet kezdődött az életükben, melyben a küldetés és a szerelem kéz a kézben járt. Deborah szívét melegség öntötte el, és elszántan, de egyben gyengéd örömmel nézett Frankre. Készen állt a következő kalandra, mellette a férfi, akit szeretett, egy konzul áldásával, mely megpecsételte a sorsukat. 14. fejezet a készfogás a párizsi éjszaka, miután a konzulra leselkedő újabb veszélyt Deborah és Frank közösen hárították el, nyugalommal és csillagfénnyel terült el a város felett. A távolban a Szajna vizén megcsillanó fények ezüstös csikot rajzoltak, a szellő suttogva játszott a fák lombjaiban, és a levegőben érezni lehetett a tavasz édes ígéretét. Egy eldugott kis téren, távol a főutak zajától, Frank és Deborah álltak, a friss, de mégis fáradtságtól sújtott légkörben. A sikeres küldetés eufóriája keveredett bennük a mélyebb, kimondatlan érzések súlyával. Frank szíve vadul dobogott a mellkasában. Az egész este, a harc hevében, Deborah minden egyes mozdulatában látta azt az erőt, azt a kecsességet és azt a tüzet, amiért annyira csodálta és szeretette őt. A veszély, mint annyiszor, most is még szorosabbra fűzte a köztük lévő köteléket, és Frank tudta, hogy tovább már nem várhat. Az a nő, aki férfi ruhában Párizs védelmezőjévé vált, az a nő, aki az ő életét is megmentette, nem csupán a társa, a barátja vagy a mestere volt. Ő volt a mindene. Lassan Deborah felé fordult, kezével óvatosan megérintette a karját. Deborah tekintetében a megszokott acélos elszántság mellett most valami látság is megcsillant a holdfényben. Frank letérdelt a hideg macskakőre, tekintete mélyen Deborah szemébe fúródott, melyben ott tükröződtek a távoli fények. Deborah szólalt meg, hangja mély volt, de remegett az érzelmektől. Soha életemben nem hittem volna, hogy ilyen nővel találkozom. Olyannal, aki nem fél felvenni a harcot az igazságért, aki nem habozik segíteni a gyengéknek, aki túlszárnyal minden elképzelésemet. Egy pillanatra megállt, mély levegőt vett, majd folytatta, szavai szívéből fakadtak. Minden nap, amit melletted töltök, minden közös harc, minden egyes tekintet, csak megerősít bennem valamit. Beléd szerettem, Deborah. Nem csak az erődbe, a bátorságodba, a kitartásodba, de a szívedbe, a lelkedbe, abba a titokba is, amit oly méltóság teljesen viselsz. Képes vagy rá, hogy mindazt megad nekem, amiről eddig csak álmodtam. Egy életet, tele kalanddal és szerelemmel. Életemet adnám érted. Frank felemelte Deborah kezét, és gyengéden megcsókolta. Kérlek, Deborah. Leszel a feleségem? Leszel a társam, a szerelmem, az életem fénye, nem csak a harcban, hanem minden egyes reggel, amikor felébredek. A város fényei alatt, a holdezüstös fátyla alatt, Frank szívből jövő vallomása betöltötte a levegőt. Deborah állt, lélegzett visszafolytva, szívében forróság és meglepetés kavargott. A kezében tartott kard markolatát érezte, de most Frank szavai, az őszinte érzelmek, sokkal élesebben hatoltak a lelkébe, mint bármelyik acélpenge. Ez volt az a pillanat, amikor a vívómester, a rejtett hős, a polgármester lánya szemben állt a legfontosabb döntéssel, amelyet valaha hoznia kellett. 15. fejezet egy hősnő döntése. A párizsi éjszaka hideg szellője Deborah arcát simogatta, de a hideget Frank szavainak melege űzte el. A térdre ereszkedő férfi, akinek tekintetében a tiszta szeretet izzott, kezét a szívére tette, mintha felajánlaná neki. Frank vallomása, őszintesége és mélysége teljesen elárasztotta Deborah-t. Szeme megtelt könnyekkel, melyek ezüstösen csillogtak a holdfényben. Soha, még a legvadabb kalandregények lapjain sem képzelte volna, hogy egy ilyen pillanat valóságosan eljön az ő életében. Szíve, amely eddig a harcok hevében és a küldetésének tüzében dobogott, most egy új, édes ritmusra kezdett.
Egy pillanatra azonban a megszokott belső vívódás felütötte a fejét. Egész élete arról szólt, hogy kitörjön a rászabott női szerepekből, hogy álcát viseljen, hogy függetlenül harcoljon az igazságért. A házasság, még a legtisztább szerelem is, vajon korlátozná őt? Visszafogná a kalandoktól, elvenné tőle a szabadságát, melyet oly nehezen vívott ki magának? A félelem szikrája villant át rajta, az aggodalom, hogy elveszíti azt a hősies identitást, melyet oly gondosan épített fel. De aztán Frank arcára nézett, a szemébe, melyben nem korlátozás, hanem határtalan támogatás és megértés ült. Emlékezett a közös harcokra, azokra a pillanatokra, amikor Frank ereje és védelme a sajátját kiegészítette, amikor a kéz a kézben vívott küzdelem sokkal több volt, mint két különálló fegyverforgató. Ráébredt, hogy a szerelem Frankel nem egy lánc, ami visszahúzza, hanem egy szárny, ami még magasabbra emeli. A férfi, aki előtte térdelt, nem elvenni akarta tőle azt, aki, hanem éppen azt csodálta és szerette benne. Frank elfogadta őt a titkaival, az erejével, a küldetésével együtt. A felismerés szikrája szétfoszlatta minden kétségét. Deborah lelke megkönnyebbült, és a szívét elöntötte a tiszta, határtalan boldogság. A függetlenség nem egyedül a magányban rejlik, és a hősiesség nem kizárja a szerelmet. Frank mellett folytathatja küldetését, sőt, még erősebbé válhat általa. Lassan kinyújtotta kezét, és felemelte Franket a földről. Gyengéden megfogta az arcát, tekintetében a könnyek ellenére is ragyogott a boldogság. Igen, Frank, suttogta, hangja remegett az érzelmektől, de most már örömtől. Igen. Leszek a feleséged, a társad, a szerelmed. Együtt. A szó együtt mindent elmondott. A közös jövő, tele kalandokkal és szerelemmel, fényesen ragyogott előttük a párizsi éjszaka csillagai alatt. Deborah, a polgármester lánya, a vívómester, aki a függetlenségét kereste, most megtalálta a legszebb köteléket, mely valaha is összefűzhet két embert. Frank boldogan magához ölelte, és a világra a szerelem fényében tekintettek, készen az előttük álló közös útra. 16. fejezet. Két kard, egy szív, egy jövő Párizs, a szerelem és a fények városa, Deborah és Frank esküvőjének napján még sosem látott módon ragyogott. Nem egy grandiózus bálteremben vagy katedrálisban mondták ki a boldogító igent, hanem egy csendes, eldugott kápolnában, a konzul és néhány közeli barát jelenlétében, ahol a gyertyafénynél táncoló árnyékok mesélték el a bátorság és a szerelem történetét. Deborah nem férfi ruhában, hanem egy egyszerű, mégis elegáns, csipkés mennyasszonyi ruhában állt Frank oldalán. Szemei, melyek eddig az acélos elszántságot sugározták, most tiszta, határtalan boldogsággal ragyogtak, ahogy Frank jóképű arcára nézett. Frank tekintetében pedig a csodálat, a hűség és a végtelen szeretet tüze égett. A szívük, melyet oly sok harc és veszély edzett, most egyetlen ritmusra dobbant. Az esküvő után nem vonultak vissza a polgári élet kényelmes, de számukra idegen csendjébe. Küldetésük nem ért véget, sőt, új értelmet nyert. Immár férj és feleségként, egy szívvel és két karddal védelmezték Párizs utcáit. Deborah, habár ritkábban öltött férfi árruhát, mégis gyakran elkísérte Franket az éjszakai portyákra. A Szajna partján, a sötét sikátorokban, a veszély leselkedő zugaiban együtt jártak, mozdulataik tökéletesen kiegészítették egymást, mint két penge egy tökéletes koreográfiában. Frank ereje és védelme, Deborah gyorsasága és precíziója olyan párost alkotott, melyre Párizs még sosem látott példát. Szerelmük a közös veszélyek tüzében kovácsolódott még szilárdabbá. Minden egyes hárítás, minden egyes megmentett élet, minden egyes előzött árnyék csak elmélyítette a köztük lévő köteléket. Az éjszaka hősévé váltak, akiknek létezéséről suttogva beszéltek a városlakók. Két árnyék, két kard, egy szív. Történetük legendává vált, melyben a bátorság, az önfeláldozás és a feltétlen szerelem kéz a kézben járt. Párizs pedig lassan megszokta, hogy a sötétben van két hős, akik őrködnek, és akiknek története örökre beleíródott a városmesébe, egy szerelemé, amely még a legvadabb kalandoknál is nagyobb volt. Ha szeretnéd, hogy folytassuk, akkor iratkozz fel, és nyomj egy lájkot. Köszönöm a figyelmeteket!